Üdvillő módon mindenkinek. Előbb-utóbb mindenkinél eljön az a pont, hogy össze kellene egyesíteni 2 darab vasat, amit ugye hát vagy összecsavarozunk, vagy összeheggeztünk, és vannak olyan helyzetek, amikor csak a heggesztés jöhet szóba, ilyenkor jön ugye a probléma, milyen heggesztőt vegyek, stb. Hát ez pont nem az a videó lesz, hogy milyen heggesztőt vegyél, ez az a videó lesz konkrétan, hogy amennyiben csak egy ilyen házi barkács kategóriára van szükségünk, akkor nem kell sok pénzt kiadjunk érte, hanem viszonylag olcsón is hozzá tudunk jutni egy alapgéphez, ami egyébként bevont elektródás MMA pálcás heggesztésre alkalmas, ugye nem vagyok én ilyen nagyon-nagyon jártas ebbe a dologba, de alapvetően ténylegesen minek sok pénzt kiadni valamiért, amit majd nem használunk ki. Itt van az XLV-nek ez a kis szuper mini hegesztője alapvetően. Tényleg annyira mini, hogy már azt hinné az ember, hogy lehet ezzel egyáltalán heggeszteni bármit is. Hát most kiderítjük alapvetően, de először nézzük, hogy mit kapunk a csomagolásban. Kapásból jár hozzá egy user manual, bár hát itt olyan nagy manual szerintem nem kell, mert alapvetően egy darab tekerő van mindösszesen a készüléken, amivel az ampert beállítjuk. Továbbá mellékelnek nekünk 2 darab csatlakozót, amihez hát kábelt kellene illesszünk, mert természetesen elektródafogót, mert hogy az nem jár hozzá. És ugye mellékelik a gépet, ami egy ilyen nagyon-nagyon cuki kivitel alapvetően. És így a dobozunk ki is ürült. Ennyi az egész, ennyi az egész. 1,6 kg mindösszesen. Tehát ez hihetetlen, hogy mennyire kicsire össze tudták hozni. Plusz-minusz, ugye, itt van nekünk ugye az árambeállításunk, ott megmutatja majd az ampert. 250 ampert ígér a készülék, 50%-on, 140 amper 100%-on. Hát, én szerintem ennyit biztos, hogy nem tud, de az most egy másik kérdéskör. Alapvetően európai dugvillár kapunk hozzá, és így ennyi, így ki is fújt a dolog. Na de próbáljuk ki, hogy lehet ezzel bármit is heggeszteni egyáltalán. Tehát, hogy bele tudtak szuszakolni egy ilyen cseppházba egy működőképes elektronikát, ami áramot is tud nekünk adni, és nem csak ígéri. Nézzünk egy bekapcsolást. Ventilátor ugye jár benne folyamatosan, egész jól szellőztet egyébként, alapvetően. Ott a kis ventilátorunk hátulról szívja a levegőt, és előrefele fújja ki. Benne ott van egy szép nagy hűtőborda, illetve biztos, hogy van abba több is alapvetően. Lényegi körünk, ugye itt előbe tudjuk állítani 20 amper a legkisebb, 239 a legnagyobb. Nyilván fenntartásokkal kell kezelni egyébként. Mérhetünk egy feszültséget is. Nincs a 200 voltos méréshatára bele kéne, hogy férjünk. Hát lássuk, hogy mennyi az annyi. 72,2 voltot ad üres járatba. Hát akkor ezt sem tudom közvetlen 48 voltos töltőnek használni. De alapvetően most azt mondom, hogy átmegyek vele az öreghez, és gyönyörűségesen megmondom neki, hogy próbálja ki. Hallássuk, hogy tud vele heggeszteni, vagy nem tud. Persze a munkadarabok előkészítése folyik a tesztheggesztéshez. Hát a sorját levesszük. Hát meg kell adni a módját, azért egyértelmű. Még jó, ha le van pucolva egy kicsit jobban. Be egyértelmű, hát most... Mindjárt jobban dolgozik. Na még kell? Hát a kisebbikkel indulj el először, vagy a nagyobbikkal egyből? Hát a kisebbikkel szerintem. Az 2.4-es, vagy milyennek mondják. Aztán kicsit viszi, akkor meg lehet próbálni nagyjal is, természetesen. Hol van itt egy konnektor? Hát nincsen még bent, akkor én leneverjél valamit.
legértékesebb ez. Hát azért ne verd le. Még akkor se ér oda? Férj el. Mivel lehet ampert állítani. 20 amper, 30 az kevés lesz, azért többre. Hát. Ugye maximum 240-et, 250-et ígérnek. 250-et ígérnek, hát biztos, hogy nem tud annyit, de a lényegi kör... Meg se fogja. Megfogja az. A szemüveg itt van, a szemüveg a zsebemben. A szemüveg a zsebemben van. Vetted mi onnan? Azt én vettem bizony, hogy nekem legyen hegesztő szemüvegem. Bár azt mondják, ez nem jó, mert ugye nem védi meg az arcodat. Jó, egy bűnöd jó. Nem sötétedik idejére. Ki is lyukasztottam. Sok az amper, biztos. Nem gyúlsz meg. Hát így meg már lehet, hogy kevés. Nem kevés, meg. Hát de most már kiukadtott már. Na, akkor ez hanyas? Ez a 325-ös? Igen. Úgy vágja, mint a izé. Túl jó. Akkor meggyúl. Na, ez már jobb arra. De olyan érzésem volt egyébként, mikor letetted a hegyét, apró szikrák indultak meg, minthogyha olyan öngyújtós lenne, vagy nem is tudom, minek nevezzem. Most igen. Húzunk még egyet. Tehát pici szikrákkal indul meg, és aztán meg szépen rendesen begyullad. Mintha szabályozná a gép az áramot. Látja ezt a kamerát? Hát a kamera valószínűleg látja, én nem, mert én szemüveg nélkül néztem, de a kamera szerintem látja. Hát párszat elnyomtunk, mire akarsz. Na. És még mindig jó a gép. Jaj. Hát ez megyen, mint a golyó, nem? Ja. Hát na. És egy ilyen csepp kis 1,6 kilós kis hokkendáré. Nincs is benne anyag gyakorlatilag. Hát mi adja azt az áramot egyáltalán? Egy ilyen kis semmiségnek tűnik, ilyen kis jó barátom szavaival éljek, pislicáré, vagy nem is tudom, minek szokta nevezni az ilyen kis apróságokat. Ennek ellenére lehet vele heggeszteni. Összességében tehát a gép teljes mértékig használható, főleg, hogyha olyan pálcát használunk hozzá, ami úgy valamilyen minőséget is képvisel alapvetően, és azért 325-ös pálcával ezért el lehet dolgozgatni, én is úgy gondolom. Tehát így sok mindent csinálgattunk így már az öreggel, és hát ugye az a preferált pálca úgymond.
azt hozzá kell tenni mindenféleképpen, hogy nyilvánvalóan nem egy ilyen egésznapos munkára való, hogy hozzáfogunk, és akkor reggeltől estig heggeztünk vele, de ilyen kis barkács dolgokra, valami eltört, csak meg kell heggeszteni, stb. Arra teljes mértékig használható. És egyenlőre a videó felvétele pillanatában hát nagyon-nagyon akciós áron lehet hozzájutni. Hát akit érdekel ez a dolog, az a leírásban megtalálja hozzá a linket, aztán szíve joga, hogy mit szeretne, vagy mit nem. Azt mondom, hogy erre a videóra ennyit. Ha tetszett, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, ha nem tetszett, akkor meg ne dobjál lájkot. A következő videóig is, na csá!